Szia Gábor! Szia Zoli, megérkeztünk megint a következő videóhoz, illetve De ahogy megám, vesszük. Üd- üdvözlünk mindenki mást is. Um, ma kifejezetten nem napi hírekről, témákról fogunk beszélni, ha jól gondolom. Majd aztán meglátjuk, hogy a végén hova kanyarodunk. Igen, mert szokás szerint nem skriptelt a beszélgetés, tehát így rettentő nagy vonalakban tudjuk csak, hogy miről fogunk beszélni, aztán majd alakul, ahogy alakul. De hát ez a lényeg. Nem tudom, akarod indítani a témát? Hát ugye most arról beszéltünk, hogy ne beszéljünk semmi ilyen politikai dologról, akkor csak egy ilyen könnyebb valami, aki talán mindenkit érdekli, ez a Matrixos téma, hogy mi is az a Matrix. Igazából a filmet nem nagyon akarjuk érinteni, hanem hogy mi lehet az, vagy miről beszél az ember, amikor erre Matrixra gondol, ugye? Igazság szerint a film indította el ezt az egészet, mert addig nem is beszéltünk erről, vagy nem is volt ez, nem tudom. Tehát különböző képregények voltak, vagy ugye vannak hasonló írók, Asimov, tehát vannak olyan dolgok, amiket, hogy az ember elolvasott, de hát erre mindre azt mondták, hogy nem a mi világunkhoz tart. Tehát nem volt annyira benne az öntudatba, mint ez a Matrix, és szerintem ez a Matrix című filmmel robbant be legjobban az emberek fejébe, hogy egyszerűen elgondolkoztak azon, hogy mi van, hogyha nem úgy van, ahogy eddig elképzelték a dolgokat. Mit tudná ez mondani így röviden? Neked mi a véleményed erről a filmről, vagy illetve mit tudsz mondani erről, hogy te neked milyen annak idején, amikor ez megjelent, illetve milyen érzéseid támadtak? Megmondom őszintén, hogy nekem a Matrixról mindig a Truman Show jut eszembe. Tehát mindig a Truman Show jut eszembe, és egyébként nagyon érdekes, hogy én speciál a Truman Show után sokkal inkább elgondolkodtam, hogy... Hát de az nem olyan, hogy mondjam, tehát ezt nem ismerik úgy, ugye? Tehát ezért volt lényeges ez a film. Ez jobban berobbant, vagy nem is tudom. Hát vagy lehet, hogy a jó időpont volt jó, lehet, hogy az is. A Matrixról nekem általában az szokott eszembe jutni, hogy ugye nem ennyire szó szerint értelmezve a Matrixot, hogy marha sokan úgy csinálják a dolgokat, hogy nem akarnak tudni a dolgokról, és akkor nincsen baj. Tehát ha nem olvassuk a híreket, nincsen baj. Ha nem foglalkozunk azzal, ami minket körbevesz, akkor nincsen baj, mert nem tudunk a bajról, akkor nincs. Kvázi azt a tablettát fogadtad el, amivel te visszamentél a boldog tudatlanságba, hogy a téged körbeölelő virtuális világba, és te azt hiszed, hogy... Tehát tulajdonképpen téged az alapprogram vezérel. Így van. Tehát én azt gondolom, hogy akik alapvetően ignorálják az őket körülvevő problémákat, és mindent letudnak annyival, hogy nem akarok tudni róla, nem akarom olvasni, nem akarom látni a tévébe, egyáltalán nem akarok foglalkozni a témával, ők megmaradnak ebbe a kényelmes, valótlan létbe, hogy minden szép és jó, és milyen frankó íze van a steaknek, és milyen faszáropok. Nekem ez szokott így ami eszembe jut. A másik, ami emiatt nekem eszembe jut, de talán erről majd kicsit később, azok a buborékok. Tehát a buborékokat hasonló dolognak tartom, hogy mindenki valamilyen vélemény buborékba maga körül. De szerintem azt hagyjuk a végére, mert az önmagában is... Igen, az még rejthet magában érdekes dolgokat. Hát én elmondanám, hogy szerintem, illetve hát nem szerintem, hanem más befogadó emberek körében hogyan látszódik, vagy miből is épülhet ez az egész fel, vagy hogy látjuk ezt azok emberek körében, akik megpróbálnak valamiféle látásmódot kialakítani,
Hogyha a mi testünket és az agyunkat beleértve, mi elképzelünk egy ilyen, hát mit mondjak, egy ilyen manapság nagyon divatos high-end biológiai robotot, azt nagyon könnyen össze tudjuk hasonlítani az asztali a számítógépünkkel. Ugyanúgy végzi a dolgát, csak a mi high-end robotunk, tehát a mi testünk, az kicsit flexibilisebb. Tehát őneki nem kell az adatokat odaadni, ő elveszi magától, mert vannak érzékszervei. Tehát úgymond jobban működik. De azért nagyon jól össze lehet hasonlítani, hiszen mind a kettő tárol valamit. Annyi a különbség, hogy más rendszerekben gondolkoznak. Ugye nekünk van egy vagy egy alapprogramunk, a DNS, amelyet betűvel térképezett fel nekünk a tudomány. Hát most, hogy ők mit adnak neki, az teljesen mindegy, de ott betűk jelennek meg, 4 betűvel jelképezik, hogy alakul a te DNS-ed. Amíg ugye neked főleg nem kell mondanom, hogy a számítógépek egy binére mátrixot alakítanak ki, hogyha valamit tárolnak. Ugye ezt nem nehéz elképzelni, hogy egy képet nem tudunk egyszerűen betolni a számítógépbe, ezért megfelelően el fogja ezt rendezni magába. Viszont amikor megmondjuk neki, hogy ezt fejtse vissza, kilövi nekünk a képernyőre, és akkor jövünk mi. Akkor jön a mi számítógépünk. Itt jelen esetben az egyik érzékszervünket, mondjuk a szemet vehetjük elő, hiszen képről van szó, és itt fogjuk azt meglátni, hogy tulajdonképpen ezért élhetünk valamilyen szinten Matrixba, filmhez hasonló rendszerbe, hiszen elérik a szemet bizonyos hatások. Tehát azt most hagyjuk, hogy energiafrekvencia hullámokról beszélünk, ugye itt a fény tulajdonképpen a szemmel kapcsolatban nagyon fontos, mert a fény hatására tudja a képet az agy utána interpretálni. És ugye itt az a lényeg, hogy minket több millió hatás ér. Tulajdonképpen az, amikor mi egy kártyát, vagy akármit a gépnek odaadunk, amiről olvas, az minket, hogy mondjam, hát több milliószorosan ér el. A külvilágunk az olyan nagy információhalmazt ad nekünk, hogy a számítógéphez képest mi nem is tudom. Tehát nem is nagyon lehet összehasonlítani, csak azt, hogy nagyjából ugyanúgy működünk. Na ez lényegtelen is, hanem ott a képünk a képernyőn, amit mi befogadunk. Igen ám, csak ebből a több millió instrukcióból, amik mi felénk jön, azt mondja a mi szervezet, illetve a mi agyunk, hogy hát oké, akkor ebből egy elég nagy részt dobjunk ki, nem kell ez nekünk, és akkor mi kialakítjuk azt, hogy az a kép hogy nézzen ki. És amikor csekély képességünkkel nem olyan lesz a kép, akkor esetleg még elvesz, vagy hozzátesz valamit, amit éppen úgy gondol. De ebben csak azt akarom mondani, hogy mi nekünk van egy külső világunk, amit mi érzékelünk, és még abból is egy jó jelentős részt egyszerűen egy ilyen sajtszeletelő késre egy levágunk, és utána rámondjuk, hogy tulajdonképpen ez a valóság. De hát ez nagyon messze áll a valóságtól, ugye? Egyébként, hogy mennyire nem állunk távol a számítógépek működési elvétől. Na ezt már vártam, hogy valamikor bekapcsolsz. Igen, mert a központi idegrendszer és az idegrendszer az alapvetően egy bináris rendszer. Tehát vagy... Hoppá! Ugye? Tehát, hogy kvázi nagyon-nagyon összevethető a bináris. Igen, most itt a két különböző rendszert hoztam én összefüggésre. A bináris rendszer ugye az adat, de ahogy a program, az meg nálunk a DNS. Tehát ez a program ugye a számítógépnél mondjuk a Windows lenne. Tehát a Windows kéne összehasonlítani a DNS-sel. És nem véletlenül létezik a neuroinformatika fogalma. Igen. Ami ugye hát ez már menne el ugye a mi kis masinánk felé, ugye? Igen, tehát, hogy annyira nem állunk távol ettől a rettenetesen egyszerű működési elvtől. Most persze azt hagyjuk, hogy a
a mi rendszerünk az egy rettenetesen bonyolult rendszer. Tehát, hogy itt nálunk azért Igen, itt azt kell belátnunk, van egy központi és van egy perifériás idegrendszer, ami a ordinári összetett, tehát, hogy nyilván ehhez képest egy processzor az nagyjából a kutya füle pillanatnyilag. Igen. Hogy tehát amellett, hogy mi nagyon efficient, nagyon jó, tehát egy asztali képest brutális teljesítménye rendelkezünk, mert hogy nekünk egy másodperc. Tehát ezeket a dolgokat, ugye, amiket körülvesz, és az érzékszerveinkkel befogjuk. Ezeket másodperc töredéke alatt, vagy másodperc alatt próbáljuk rendszerezni, és ez miatt történik meg az, hogy egy csomó dolgot kidobunk, ugye? Tehát még a mi kapacitásunk se elég arra, hogy rendesen felfogjuk a környezetünket. És ugye sokszor van az eset, amikor megtörténik, hogy hú, ezt nem vettem észre, pedig ott mentél mellette. Persze, mert le kell vágni ezeket a sallangokat, és ehhez kapcsolódva jön a következő, hogy ennek lenne egy definíciója, hogy mi a valóság. Hát ugye mindenki által, vagy sok ember által közkedvelt, régen az volt, most nem tudom, hogy milyen szinten áll a Wikipédia, hát oda el lehet menni, meg lehet nézni, mi az a definíciója annak, hogy mi a valóság, hitrendszer, feltételezni, hogy valami igaz. Ugye te tulajdonképpen a te információt az alapján, a csekély információ alapján feltételezed, hogy az igaz, mert az így van, így látod. Természetesen, mivel hogy a többi emberen is ugyanez a DNS program fut, ugye nagyjából az emberek ugyanazt fogják látni. Tehát ezért is van az, hogy sokkal jobban elhisszük, mert hogy hát a másik is azt mondta, hogy az piros vagy. Tehát, és ebbe elhisszük, hogy az a rendszer, amiben benne vagyunk, ez a valóság, és más nincs ezen kívül, ugye? Én annyit még ide szúrnék az előző megszólalásomhoz, hogy ez annyira nem új dolog, amit mondtam, hogy kvázi az egyik alapelv az idegrendszerek modellezésére az Neumann Jánostól jön, aki ugye azt mondta, hogy az idegrendszer az nagyon hasonlóan a processzorokhoz, vagy a számítógépekhez bináris sejtekből épül föl. Tehát nyilván ezen felül, főleg azóta van nagyon sok más hasonló modell elképzelés, de hogy ez egy nem annyira új ötlet. Tehát, hogy igen, mondjuk Neumann János... Jani bácsi ugye nem most jött elő ezzel az ötlettel. Neumann Jánost azért ott is meg kell említeni, hogy tulajdonképpen ő egy emberi számológép volt tulajdonképpen, tehát sok mindenhez értett azon kívül természetesen, de az egyik vezető matematikusa volt Einsteinnek is, mert ugye ezek a tudósok úgy épülnek fel, hogy mindenki egy valamivel foglalkozik, és akkor lehet, hogy több tudós, 50, esetleg 100 tudós is lehet az, akiből egyszer csak mondja, hogy akkor ebből Nobel-díj lett, de tulajdonképpen ott több agy. Tehát több ilyen extrém high-end biológia komputer dolgozik együtt, és abból lesz egy valami, hát elképzelhetjük, hogy akkor ez micsoda teljesítmény. Tehát Neumann is olyan volt, hogy simán von gyököt, meg tehát extrém, tehát voltak olyan matematikusok az év folyamában, akik, illetve később is voltak olyan matematikusok, lehet, hogy sokan ismerik, mert sok ilyen podcastja van, illetve ilyen előadása, nagyon szimpatikus pszichológus, de volt matematikus, hogy amikor egy ilyen matematikus, aki tulajdonképpen matematikus professzor lehetne, és azt mondja, hogy hát igen, ő neki van tehetsége, nekem nem. Tehát ezek tulajdonképpen elmondja, hogy ki Neumann János. Na, mondjuk ennyit Neumann Jánosról, pedig többet érdemelne meg, de hát most nem ő van a középpontban. A DNS-re még annyit tudnék mondani, hogy például egy egérnek, vagy egy elefántnak meg hozzájött minket, vagy éppen egy majomnak szinte alig van nagy különbség
a DNS-ébe, és mégis mekkora különbség, ugye az életre nézve, az élettani szituációra. Ez egy elég érdekes dolog, miközben ugye a tudósok, akik általában többen ülnek egy helyen, azt mondják, hogy hát tulajdonképpen mondjuk ez a mainstream, tehát ez, amit neked a fejedbe belepróbálnak tuszkodni, lehet, hogy azért, hogy ne kelljen róla beszélni, azt mondják, hogy 90%-a junk, tehát 90% az csak ott van. Tehát ezt azért nehéz elképzelni, ugye? Tehát egy olyan rendszer, ami eleve a végére van futtatva, hogy bármit is fölfogjon, és aztán egy kis szeletet tud ebből végül is csak fölfogni, és abban még olyan dolgok vannak, ami 90%-osan nincs is kihasználva. Tehát ezt azért nehéz elképzelni. Egyébként szerintem a Matrixnak az egyik fő kérdése mondani valója, az, hogy vajon te melyik tablettet választanád. Tehát a pirosat választanád, hogy megtudd az igazat, akármennyire szar is az igazság, és fölborul az életed, és kilépsz a kényelmes virtuális világodba, egy nagyon szar valóságba, vagy azt mondod, hogy nem, én szeretnék jól és kényelmesen élni az én magam butaságában, és én a kék tablettet választom. Igazából erre rém egyszerű válasz van, mert ugye van egy háttérprogram, ami fut mindig, ez a nevezzük tudatalattinak, meg van egy kontrollált öntudat, amivel te tudsz operálni. Most ennek az aránya, ez viszonylag elég szar, mert amit tudat alatt végzünk, tehát úgy, hogy szinte nem is van hatása a mi öntudati állapotunkra, az több mint 90%. Tehát ez az alap, hogy mész előre bizonyos dolgokat, és itt csak az a probléma jön be, ugye, hogy vannak olyan hiteles források, illetve hát mérések is, meg ugye most már technikailag azért fejlődtünk annyit, hogy nem minden csak elgondolás. Ugye Einstein idejében még csak elgondolások voltak, igaz, ott a Plankton már jött az, hogy a Doppelspalt elméletbe, hogy oda már kell egy tudat. Tehát ott az érdekes volt, de erre nem is menjünk el, ez hosszú lenne. Egyébként itt én azt gondolom, hogy a tudatalatti nem annyit határoz meg, mint amennyit szeretnének az emberek. Ez egész egyszerűen megint csak egy ilyen kibújás a felelősség alól. Igazából nem hiszem, mert hát erre vannak mérések. Tehát ezekre vannak már adatok. Tehát vannak mérések, hogy te mikor mit döntesz, illetve vannak... Tehát a döntéseidre nyilván kihatással vannak ezek a tudatalatti dolgok, de nem annyira attól függsz, mint amennyire sok minden más tulajdonságottól függsz. Tehát a tudatalatti az egy ilyen nagyon széles spektrumú, nagybani irányt határoz meg, de hogy te azon belül mit csinálsz, az a te döntésed. Igen, de a te döntésed is lehet tudatalatti, erre akartam kitérni, hogy... Persze lehet, és egyébként szerintem az emberek javarészét a kényelem vezérli. Tehát sokkal kényelmesebb. Igazából nem. A kényelem, amit te mondasz, hogy kényelem, az egy alapprogram. Hogy tehát kényelmes oda visszamenni, az lehet, hogy kényelem, de az, ahova visszatér, az mindig az alapprogram. És abból nem tud elindulni, mert van egy olyan elmélet, illetve azt találták ki, arra mennek a bizonyítékok, hogy az ember hipnózis alapján 7 éves koráig kap egy alapprogramot. Tehát mért adatok alapján 7 éves korodig egy teljesen más rezgése van az agyadnak, tehát teljesen másként működsz. És a környezetedet nagy mértékben birtoklod, tehát magadévá teszed, és ez befolyásol. Viszont, ahogy telik az idő, tehát meg lesz egy alap tudatod. És az öntudat, tehát itt kapcsolódik megint a film hozzá, hogy ezt képezi a nagyobb részt. Hiszen egy 7 éves, 8 éves, 9 éves, 10 éves gyereknek semmiféle kontroll, nem nagyon van benne semmi. Tehát ő csak ez a program alapján fog neked működni, és teljesen egyszerű lény. Mi is azok voltunk. És utána később, hogyha öntudatra ébredsz, akkor rájössz, hogy ezt mindennapi életben is az ember megnézheti, hogy sok
olyan dolog van, ami már bele van kódolva, és küzd ellene. Tehát minden olyan dolog, ami ellen te küzdesz, az ez az alapprogram. És ugye azt akartam ebből kihozni, hogy ezt az alapprogramot le lehet önkontrollal győzni. Tehát ez nem úgy fog menni, hogy hát most én ebből kilépek, és akkor én azt csinálom, amit én akarok, ugye, padödő. Hát tessék dudálni. Nem, ezért küzdeni kell, ugye? Tehát például most mondok 3 dolgot, amivel jobban ezt el lehet képzelni. Koncentráció. Tehát például edzés nélkül fölemelek 50 kilót, koncentrálok, 2 hétig koncentrálok, és megpróbálok tényleg a súlyra koncentrálni, kialakítok egy agy-izom kapcsolatot, ezt begyakorlom, de nem edzek. És abban a pillanatban 70 kilót fogok fölemelni, mert ennyit segített. Tehát kilépek abból a programból, ami eddig volt. Vagy például átszaladok a parázson, vagy például egy nyilván sokkal nagyobb szinten vannak olyan jogik, akik például képesek lebegni. Hát nem úgy, mint a Mars téren, vagy Bécsnek valamelyik terén, hanem valóban fémoszlop nélkül, és tényleg a levegőben vannak. Tehát, és akkor jön a mi tudatunk, meg a tudomány, meg a newtoni elmélet, ami hús, vér, stb. Alapoz, amit megfogok, azt hiszem el, és akkor azt mondja, hogy hát ezek paranormális dolgok, ezeket nem tudjuk megmagyarázni, pedig ott van. Én egy viszonylag realista, szkeptikus gyerek vagyok. Egyébként egy időben nagyon sokat olvastam a jogikról, hogy a leírások szerint mikre voltak ők képesek. Hát igen, ezt ugye most én is ezt a Newton próbálnám nyomni elére. Tehát valójában viszont ott tartunk, hogy a nagy nyilvánosság előtte soha sehol senki nem bizonyította. Tehát ezek egy szép... De nem tudom, hogy van erre szükség. Tehát nyilvánvaló, hogyha ez lenne is bizonyítva, engem, nehogy azt hitt, hogy engem is érdekelne. Én is azt mondanám, hogy szevasz Newton, jön az alma, én elmegyek, bazd meg, inkább több ezer kilométert oda a hegyekbe, és megkeresem azt a jogit, és nekem azt látni kell. Tehát igen, tehát azért, ha bizonyítva lenne, akkor nyilván ugye sokkal most hogy mondjam, én sokkal jobban el tudom azt képzelni, bár ez még jobban elképzelhetetlen, hogy én megpróbálom, én elkezdek koncentrálni, gondolkozok, és étlen szomjan, és több hónapig is megpróbálok valamit magamból kicsikarni. Egyébként nyilván az a megfelelő szellemi működéssel, agykontrollal rengeteg minden elérhető, vagy persze, sokkal több minden elérhető, mint de itt jön, hogy mondjuk annak a joginak a környezete az effektív teljesen más, mint a miénk. Tehát te nem tudod kiszűrni azokat a tényezőket, azokat a zavaró tényezőket, amit mi körülvesz. Tehát én is veszem észre, hogy... Igen, csak én most arra akartam kiukadni így az alapprogram kapcsán, hogy én az alapprogramot inkább arra vetíteném, hogy az alapprogram az, amit otthonról és a kultúrából hoz valaki. Tehát nekem az igen, az alapprogram, mert ugye az határozza meg a világhoz való hozzáállásodat. Igen, de az is az alapprogramhoz tartozik, hogy ott vannak egy viselkedés, van egy szülő, van az a közösség. Ezért mondom, hogy az otthonról hozott viselkedési formák és a kultúra. Tehát ez valahol összekapcsolódik. Ugye erről van, több ember is már írt, erről van, aki nagyobb, híresebb, de ez egy jelenlévő dolog, ezt ebben szokta dobálózni, hogy a szegény ember a szegény marad, a gazdag. Most itt nem arra gondolok, akinek kicsit van pénze, hanem aki úszik a pénzet. És egyébként ez hiszen valójában ez sem feltétlenül igaz. Hiszen 7 éves koráig teljesen más alapprogramot fog megkapni. Tehát van olyan ember, aki nyilván úgy született, tehát vannak olyan tulajdonságai, aki tud rugaszkodni, van, aki meg, tehát vegyük a teljesen normális embert. Ha az csak ezen múlna, hogy ki mit látott, és ő, akkor nem lenne egy olyan gazdag ember se, aki a csóróságból jött. Pedig volt. Na jó, de én nem arra
beszélek most, aki gazdagabb lett, hanem az elit, a világ elitje. Oda nem fogsz bekerülni. Tehát Hát az mondjuk van most, 7-8 hogyha milliárd azt mondom ember. neked, hogy Elon Musk, ha még nem csinálták meg a PayPal-t, és nem adták el, minden volt csak gazdag, nem? Akkor... Na jó, és akkor mondjad a többit, Vagy Bill Gates, ő is egy jó de példa. figyelj, ezek elenyésző százalékok. Igen, Elenyésző százalékok. persze, mindahogy a tehetséges emberekből alapvetően lényegesen kevesebb van, mint tehetségtelen emberekből, ennyire egyszerű. Igen. Tehát az alap az marad ugyanott. Tehát, hogyha egy alapember, mondjuk 100 emberből van 3 tehetséges, annak van lehetősége rugaszkodni, abból egy lesz Musk, a többi marad ugyanott. És de viszont a gazdag marad, tehát például, hogyha egy elitből származik, ő sose fog szegény lenni. Maximum, hogyha azt mondja, hogy hát én felrúgom a ti értékeiteket, mert én hagynám mondjuk, hogy mi lettem, most ne politizáljunk, és nyilván, hogy őt ki fogják közösíteni, és akkor szegény igen, de lesz ő belőle. valószínűleg azért nem lesz szegény, tehát hogyha gazdagságba született, vagy ne adj Isten több generációs nagyvagyonos család van mögötte, ő alapvetően úgy nőtt föl, úgy lett fölnevelve, hogy ő tudjon azzal a vagyonnal mit kezdeni. A sok csóringer, aki megnyeri az 5-ös lottót, vagy az amerikai Big Lotteryt, azok jellemzően néhány év múlva ugyanolyan csórók, mint előtte voltak. Hát, pont erre utaltam a 7 év programra. Tehát ő tudja, hogy mit kell tennie. Tehát nem kell neki küzdenie. Már 7 éves koráig megvan az, hogy ő hogy fog működni. A többi meg esetleg eléri szerencsével, de hát Elon Musknál is volt több olyan esemény, ami során simán elveszthette volna a vagyonát, és ugyanúgy maradt csak egy sima programozó, vagy akármi, aki jó keres. Egyébként nagyon sok elit családnak a kölkei végletekig elkallódnak, mert marhára nem tudnak magukkal mit kezdeni az életbe, tehát nem működik náluk úgymond az alapprogram. Én azt gondolom, hogy itt alapvetően... Hát igazán elit családok ezt nem engedik meg magukat, mert azok hogy csak olyan kizárólag olyan iskolába fogják járatni, olyan magániskolába, olyan szűk környezetben persze, vannak. Az mindegy, de ezeket az embereket általában a családi vagyon menti meg, már amikor megmenti őket attól, hogy mondjuk teljesen végletesen elkalódjanak, vagy lecsúszanak a lejtőn. Egyébként én azt gondolom, hogy szerintem az otthonról hozott viselkedési formák és a kultúra határozza meg alapvetően a gondolkodás módját. Valakinek az alapvető gondolkodásmód meg meghatározza azt, hogy ez a valaki hajlandó-e kilépni a kényelmi állapotából, vagy a komfortszférájából, mert sokkal egyszerűbb otthonról pampogni a fotelből és mondogatni, hogy itt minden milyen szar, bezzeg nyugaton milyen jó, ahelyett, hogy ugye megfogná valaki magát, és kimenne dolgozni külföldre, hogy lássa, hogy hát vagy változtatna valamit, persze, tehát persze. csak ne a fotelba ülne, tehát mindenféle változás. Itt az a lényeg, visszakanyarodnánk arra, hogy azt, amit hiszünk, vagy azt hiszük el, amit látunk. Tehát ő azt látja a fotelból, de amit látunk, az nagyon kevés. És itt jön a Matrix, hogy ezért kezden el gondolkozni. De őnála nem az a baj, hogy nem látja, őnála az a baj, és egyébként szerintem a legtöbb embernél az a baj. Pontosan látja, hogy mit kéne csinálni, csak nem csinálja meg. Hidd el, hogy nem látja, csak ez az alap ez ugyanaz, nagyon egyszerű lekontrollálni ez ugyanaz, mint a sportolás, vagy az étrend. Hogy én mondjuk pontosan látom, hogy nekem milyen étrendet kéne folytatni, vagy pontosan látom, hogy mit kéne sportolni, ha nem teszem ezt. Tehát hiába tudom, hogy mi lenne a megoldás, ha nem teszek a megoldásért. Tehát itt van a kutya elásva. Az, hogy mit lát, az meg inkább szerintem amit már földobtam, a buborék témával köt össze, de az a véleményformálásra és a világlátásra. Hát igen, az amit mond, de amit tesz, az például az egy olyan alap, mert ugye az alaprendszerben több olyan pont van, amit te át tudsz ugrani, és valamit nem ugrottál még át. Tehát
azok az alapdolgok, azok biztosan, hogy onnan jönnek, illetve a környezetedből tanultad meg. Tehát például most... Meg az a baj, hogy elkényelmesednek az emberek, és az elkényelmesedés az egy folyamat. Figyelj, itt a felismerésen, tehát ennek ugye a tudat alatti és az öntudati rész, az öntudati résznek nagyon fontos része van, hiszen ott van az, amivel te fel tudod ismerni, hogy itt van egy Google-ba. Itt van valami probléma, amit esetleg tudnék kezelni. Most az, aki a fotelba ül, az ide el se jut. Az csak ebbe az lemezről adogat neked kifelé. Szerintem eljut. Ez olyan, hogy nézd meg hány... Nem, mert ő azt fogja mondani, hogy figyelj, én szegény családban születtem, nekem alkoholt, én nem. Nem, az emberek nagy része pontosan tudja, mit kéne csinálni, vagy mit nem kéne csinálni, csak nem teszi, vagy teszi, mert az sokkal kényelmesebb. Nézzek, hogy hány ember fogadkozik. Na majd januártól nem dohányzok. Na majd januártól sportolok, na majd januártól nem tudom én mit csinálok, na majd jövő hónaptól ezt csinálok. Pontosan tudják, hogy mit kéne csinálni, és nem csinálják, mert kényelmetlen. Igaz. Probléma van abban, hogy a célkitűzésnél nincs dátum. Tehát, hogyha én eltöntöm, akkor az ma van. Ráadásul az nem azért van, mert én nem veszek cigit, vagy nem akarok dohányozni, hanem nem is megyek oda venni. Tehát vannak, az a baj, hogy ezek a kitűzések, ezek mindig ilyen egy lépcsővel tovább. Tehát tulajdonképpen te már megvetted a cigit, és amikor kitaláltad, a dátum is már előre van tolva, mert ez... Figyelj, 2 cigi között nem jut eszembe, hogy milyen jó lenne rágyújtani, ugye? Tehát Tehát a helyzet... De ez így van minden dolog, hogy most nem akarom itt megemlíteni, mert nagyon klisé ez a Pató Pál úr, ugye ez nagyon klisé, de körülbelül ez a szisztéma, hogyha valamit akarok, akkor ezek nem nagy lépések. És egyébként ide tartozik ám a gazdagság is. Tehát majd egyszer vizsgáld meg, hogy a gazdag üzletemberek közül hánynak van szabad szombat-vasárnapa, vagy szabad hétvégéje, hánynak van reggel 8-tól délután 5-ig munkaideje. Mondjuk ez a gazdaság, ez nálam nem egy nagy szerepet betöltő valami. Tehát most ugye arról beszél, de most teljesen mindegy. Én a pénzben nem látok az életben sikeres, a karrierben sikeres, kicsit komolyabb dolgokat elért emberek, és egyébként a művészetben is, ott nincsen szabad szombat-vasárnap, ott nincsen szabad délután, ott nagyon sokszor nincsen szabad este, csak az emberek nagy részének ez kurva kényelmetlen. Tehát igen, csak az nagyon egyszerűbb azt mondani, hogy... Én sok minden dolgot csinálok, de például ugye a pénzből, tehát én nem látom azt, ugye ott mi a lényeg az, hogy ugye effektív, amennyi munkát, csak lehet munkát belefektetsz valamibe, abban nagy valószínűséggel előbb-utóbb sok pénzed lesz, viszont nem lesz időd. Tehát a pénzen meg csak veszed dolgokat. De teljesen mindegy, hogy miről beszélünk, ha élsportoló vagy. És te nem jó, de ott ad egy extra élményt, az az élmény. De ugyanúgy félrerakja a kényelmét, ugyanúgy félrerakja azokat a kényelmi dolgokat. Azt én értem, csak az egyik helyen van. Kizárólag pénzed van, és tudsz venni élményeket. A másik helyen meg van élményed, ez nem ugyanaz. Ráadásul nem kell magadat kifuttatni érre. Tehát tudsz sportot csinálni, tudsz pénzt keresni, tudsz művészetet csinálni, de nem kell mindent a tökéig fejleszteni. Igen, de a lényeg ugyanaz, tehát hogyha valaki el akar érni valamit, komolyan, hát a sportba, a művészetbe, bárhol, akkor annak ezeket a személyes élményeket háttérbe kell helyezni. Akkor ő bizony, amikor a másik otthon lazul, tévét néz, nem tudom én mit csinál, játszik a gyerekkel, ő akkor is edzeni fog, sakkozni fog, nem tudom én mit fog csinálni. Hát, hogyha ez neki a foglalkozása, ugye? Tehát most nem kell mindenkinek olimpikonnak lenni, meg nem kell mindenkinek olyan pénzeket keresni, mint egy BlackRock menedzsernek.
De hogyha mindenből egy kicsit veszel, akkor megtalálod az Na jó, de egyensúlyt. tehát hogy az emberek javarésze szeretne sikeres lenni. A sikerességet Mert általában sikeres vagy. Nem öm, egy dologban kell sikeresnek lenni. Ez itt a probléma, hogyha az ember megpróbál egy dolgot kivenni, a többi meg úgy el fog hullani mellette, hogy észre se veszi. figyelj, az, hogy mi a sikeres, ez ugye alapvetően egy személyes preferencia. De ha nem a személyes Nyilván. preferenciákat vesszük alapul, akkor az a sikeres, aki közismert, nemzetközileg elismert, vagy gazdag, vagy olyan materiális javai vannak, ami a többségnek nincs. Nem, szerintem Ez a nagy szerintem az a sikeres, aki boldog. az, És az hiába lehet a neked pénzed, boldogság, a hogyha nem. boldogság az más kérdés. Tehát hogy ezért mondom, Tehát, hogyha egy tehát az személyes nekem egy siker, preferencia. hogyha te mindig jól érzed magad. Most akkor, hogyha neked van sok pénzed, és ismert vagy, és folyamatosan követnek, és úgy élsz, mint a Diana hercegnő, vagy mit tudom én, az nem lehet, hogy siker a te szemedbe, de az nem az a siker, tehát az a nagybetű siker, amire az emberek gondolnak, de az nem lehet siker. Tehát az nem lehet egy életérzés, hogy annyira ki van sarkítva az életed. Hát de ő Tehát náluk pont én az, szerintem, de náluk pont az a lényeg, pont az a lényeg, hogy és vegyünk akkor a sportolót. Ő szereti a sportot, amit csinál. Ő igen, sikeres abba, jó abba, mert rengeteg munkát fektet bele. Mivel rengeteg munkát fektet bele, ezért ő kitűz maga elé egy célt. Ő szeretne kerületi bajnok lenni, országos bajnok lenni, majd európai, világbajnok, tök mindegy. De ahhoz, hogy ezeket a célokat elérje, hiszen minél több munkát fektet bele, annál nehezebb föladni és eldobni az egészet, és egyébként annál nagyobb hülyeség is. Ezért ő egy csomó minden mást a háttérbe rak. Mert ő igen, neki tehát a... ez, amit te mondasz, ez semmi másra nem épül, mint az egóra. Tehát azért megy egyre tovább, tehát itt most az élsport ellen beszélek, de ez így van. Tehát ez ugyanúgy összehasonlítható egy pénzhajhász emberre, tehát semmi értelme, a sportnak addig van értelme, igaz, hogy akkor az én véleményem szerint nem lenne élsport, mert nem sok értelme van. Tehát az, hogy mindent háttérbe szorítasz, még a privát életedet is, és nem látod a családod, csak azért, mert te világbajnok akarsz lenni, és az egészséget tönkre megy, annak nem látom semmi értelmét, tehát nem leszel boldog. Főleg akkor, amikor karriered véget ér, akkor meg lehet, hogy öngyilkos is lesz. Igen, de ők szerintem ezt nem így élik meg. Ők ezt úgy élik meg, hogy ő minden alkalommal le kell, hogy győzze saját magát. Ugye tipikus sportoló Minden, hozzáállás, minden. hogy én eddig ezt tudtam teljesíteni, és a jövő héten szeretném ezt plusz egyet teljesíteni. De ez nem egy folyamatos kontinuum, tehát nem tudod mindig magadat legyőzni, mert idősebb leszel. Hát Tehát, persze, tehát ez láthatóan véget szakadó folyamat. ezért van az élsportban egy viszonylag korai nyugdíjkorhatár, mondjuk így. Tehát azért elég sok Mondjuk van olyan sportág, ahol ugye mennek tovább master kategóriák, de ez lényegtelen is, tehát itt semmi persze, másról nem de hogyha szól. megnézed az élsportban, azért 40 fölött viszonylag kevés az élsportoló. Persze most hagyjuk ki a sakkot, meg a golfot. Attól függ, hogy milyen sportról beszélünk. Tehát megint mondom, tehát hogyha nem dinamikus sport, akkor van rengeteg, aki fölötte van. És amire rá akartam kanyarodni, mert hogy összefügg azzal, hogy ha nem tudok róla, akkor nincs probléma, az a buborék. És ez valamelyest összefügg ugye az informatikával is. Tehát a social médiában az algoritmusok ugye jellemzően olyan tartalmakat dobálnak be neked, amit ők kiszámolnak, hogy te fogyasztasz. Figyelemmel kísérik, hogy te miket nyitsz meg, mennyi ideig van megnyitva, hányszor kattintasz rá, stb. És ugye egyre inkább ilyen tartalmakat fog bedobálni, mert üzletileg nekik az a biznisz, hogy minél több reklámot jelenít meg a tartalom alatt, minél több klik van az adott tartalma, stb. Tehát nyilván ennek egy üzleti háttere van. Viszont ennek a kevésbé üzleti jellegű, de mégis szerintem nagyon nagy problémája, hogy ugye az emberek beszorulnak a saját buborékjukba, és szándékosan nem csak vélemény buborékot mondtam, mert itt beszélhetünk nyugodtan információ, meg hírbuborékról is, mert ugye hiszen
mindig olyan információkat, meg híreket fogsz látni a nagyvilágból, ami a te véleményednek, vagy hozzáállásodnak szimpatikus, vagy megfelel. Ezért Most erre sokan azt mondhatják, hogy ez nem így van, de erre mondanák egy példát, hogy de várjál, ezért te a saját véleményedet folyamatosan egyre inkább alátámasztva fogod látni. Tehát ugye folyamatosan te igazolódsz vissza saját magadnak, hogy a kurva anyját, csak jól gondoltam, hát bazd meg itt is az van, és és ugye folyamatosan kapod ezt a visszajelzést, hogy neked van igazad, ugye? És marha gyorsan eljut mindenki arra a pontra, hogy neki van igaza, aki meg nem úgy gondolja, vagy ne adj Isten kérdést tesz föl, az egy gyökér. Az hülye. Hát ez olyan dolog, hogy ez csak az információ csak eddig le volt vágva. Tehát eddig is ott volt, csak ugye szelektált az ember. Ez olyan, mint amikor ezt nagyon biztos, hogy mindenkinek volt már ez az effektusa, csak nem éppen így, ahogy én elmondom, hogy vett egy minimoriszt, és onnantól kezdve mindenhol minimoriszt látott. Addig is ott voltak a minimoriszok, csak addig nem arra ment a tudata, nem azt látta. Ugye? Ez ugyanaz, mint a buborék, hogy neked van egy érdeklődési köröd, és ez ráadásul szűk is, ugye? Tehát ez azért hozzátartozik. Ha egy muffot veszel, akkor utána mindenhol muffot látsz? Tessék? Minimoris. De mondom, ha muffot veszel, akkor utána mindenhol muffot látsz? Hát az eddig is úgy volt, nem? Ja, hogy ahhoz nem kell muffot venni. Az úgy jön. Nem, az már van. Na, és akkor, tehát ez csak semmi más, tehát ez nem trükk, ez valóban, ez ilyen, hát ezzel nincs mit mesélni. És kettő dolgot jegyeznénk meg részemről, ami szerintem egyébként marha fontos lenne rá figyelni. Tehát egyfelől ugye az emberek innentől kezdve elhiszik, hogy nekik van igazuk, és csak nekik van igazuk, és valójában senki nem próbál. Igazából, ha nincs igaza, akkor nem érdekli. De olyan nincs, hogy nincs igazad, mert a buborékból, ugye, ami neked szembe jön, az minden téged igazol vissza. Tehát te nem is találkozol azzal, hogy nincs igazad. Maximum, ha olyannal beszélsz, aki azt mondja, hogy szerintem ez nem így van. De hát ott nyilván ő lesz a hülye, mert hát hülye vagy, hát 8 cikk jött szembe az interneten, ami azt mondta, hogy nekem igazam van. Erre nagyon jó a Matrix tulajdonképpen, hogy ezt kéne belátni. A Matrix az pont ez, hogy gyerekek, hát na, lehet, hogy másképp is. Tehát egyfelől néha célszerű, és ezt szerintem másról is említettük már, más forrásból is tájékozódni, akkor is, ha nem tetszik, amit ott leírnak. Illetve, tehát, hogyha valamit hallasz, annak utána járni. Igen, nem csak, hogy ez a legnagyobb probléma manapság szerintem, hogy nem csak, hogy az emberek általánosságban, hanem a sajtó sem jár utána. Tehát egyszerűen átvesznek egymástól cikkeket, és ugyanazokat a szarokat lehozzák. Én nem megmondom őszintén, amikor legelőször vagy láttam egy kurva jó videót a Laposföld elméletről, akkor utána néztem, hogy figyelj, ez tényleg lehet, hogy így van? A lényeg az, hogy figyelj, mindent érdemes meghallgatni, maximum elkönyveled magadból, hogy fasság. De hogy... Most nem akarok kirugaszkodni ebbe a témába, de ezzel is folytathatnánk. Igen, tehát, hogy mindent érdemes meghallgatni, maximum elkönyveled magadba, hogy hülyeség, vagy te nem értesz fel egyet, viszont a hírekkel kapcsolatban, ami ugye elvileg objektív tényközlés kéne, hogy legyen, én azért azt gondolom, hogy ott mindenképp jó, ha az ember kicsit megnéz más forrásokat is, vagy más véleménybuborékokat is. Egyfelől, mert látni fogod, hogy aki abban a véleménybuborékban van, az miért gondolja, hogy te hülye vagy. Másfelől az igazság az általában a két szélsőség között van valahol félúton. Na az, amit a legkevésbé szoktak leírni, vagy elmondani. Meg ez eltűnt, ugye? Most... Igen, és ami szerintem a legfontosabb a téma kapcsán, hogy hát nyilván erre mindenki rájött, hogy a buborékokkal az emberek nagyon-nagyon faszán befolyásolhatók. Innentől kezdve, hogyha én egy politikai pártot vezetnék, nyilván azt csinálnám, mint amit csinálnak, és néhány esetben, vagy rengeteg esetben, ezt ugye nem tudjuk,
azokba a buborékokba tolnám be a pártomnak az ilyen-olyan üzeneteit és népszerűsítését, és a pártom álláspontjának az alátámasztását, ahol tudom, hogy kurva sok embert fogok vele elérni, aki ezt megeszi. De hát ezt láthatjuk élőben, ez Így megy. van, Tehát így ez, van. Ez, Tehát, hogy, tehát ez és, nem egy... és ez egy veszélyes üzem, szerintem azért. Megint visszatérnek a filmre, látjátok, meg kellett volna nézni ezt a rohadt filmet, és akkor nem lenne ez a probléma. De én mindenképp ajánlanám még a Truman Show-t is. Tehát előtte az, mert az volt előbb, ugye? Tehát, Az volt előbb? Basszus, vagy nem menjünk a kezdetekig vissza, és nézzük meg a háborús film, a világ legjobb háborús film. Truman Show az 98-as. Hát azért mondom, tehát szerintem ez biztos 2000 után. Igaz, a Truman Show 98-as, a Matrix 99-es. Basszus, Ja. tényleg. És akkor utána jött ugye, tehát tulajdonképpen az úgy van, hogy Matrix az felébredek, harcolok, és utána kijövök. Tehát így van a három. Csak a másik kettő, tehát a második, harmadik az olyan bonyolultra van megcsinálni, hogy gyerekek, az első az kurva jó volt, a második kettő az már ne legyen olyan érthető. Körülbelül. Mondjuk én nekem a második része még bejön. A Truman Show főleg akkor jut eszembe, amikor annyi fasság történik egy nap, hogy így elgondolkoz, hogy hát nem hiszem el, hogy ennyi fasság tud egyszerre történni. Biztos, hogy ez valami kitalált szopatás az egész. Ez a Truman Show olyan, mint Two and a Half Men. Csak ez Truman. Truman. Ja, és akkor mit mondanál mondjuk a Matrixból, hogy tudnál egy szösszenetet mondani, hogy te azt kivennéd, és ott te hova tudnád összehasonlítani egy normál fogyasztónak az életében, hol jelenhet az meg, vagy mire gond, vagy hogyha az emberek ebben még nem foglalkoztak, hogy ne úgy nézze, mint egy UFO filmet, hanem lehet, hogy az mond valamit, ugye? Hogy egyébként a Matrix kapcsán most nyilat belém, hogy én lehet, hogy az a gyökér lennék, aki azt mondaná, hogy figyelj, szarok az egészbe, legyen jó a virtuális életem. És legyen az a steak nagyon finom. Igen. Ráadásul nem is volt teljesen átsütve, tehát az rózsaszín. Jó. Tehát nem tartom kizártnak, hogy az ordinári nagyszopás valóság helyett azt mondani, figyelj, visszafekszek ebbe a szarba, legyen sok elég steak, meg lóvé, meg csajok, és akkor jó, el vagyunk, frankó az úgy. És az jó, de hát akkor mindenhol háború lesz meg tököm. Tehát összeomlik a picsába az egész. Az a lényeg, hogy felébredjünk. Tehát akkor azt mondod, hogy az olyan emberek miatt, mint te, elúszik a világunk. Aha. Igen. Mert sokkal kényelmesebb ezt mondani, szerintem. Hogy... Tehát akkor neked ez a részlet mit mond? Tehát ő azt mondja, hogy ez egy ilyen kényelmes ember, tehát ő ott azt mondja, hogy igenis lehet így választani, hogy nem biztos, hogy én akarok tenni, vagy ott mi a mondani valója ennek a mondatnak? Hát szerintem ez egész egyszerűen arról szól, amit mondtam, hogy tulajdonképpen én fölismertem, hogy hol vagyok. Hogy baromi sok ember a bizonytalan és nagyon szar valóság helyett választaná a biztos hazugságot, ami kellemes. Ugye több olyan pont van a filmben, amit ki lehetne választani, hát most természetesen nem fogom a bogyós történetet kiválasztani, mert ezt mindenki arra gondolna, de nem. Tehát ezt meghagyom másnak. Nekem például a kanonos történet ez nagyon tetszik, ugye, mert a kanál hajlik jobbra-balra, és ugye ott az a lényeg, hogy a tudattal el kell hajlítani a kanalat. Csak az a bökkenő, hogy a végén kiderül, hogy a kanál az ott sincs. Uh-huh. Ugye? És ugye mit kell itt átgondolni? Tehát ugye van két lehetőséget, hogy te tudod hajlítani a kanalat, illetve az, hogy a kanál ott sincs. Tehát ez mind a te tudatodban játszódik le. Tehát tulajdonképpen
neked van választásod, és el is tudod képzelni ezt. És ezt egy nagyon egyszerű, hétköznapi dologgal tudnám alátámasztani, hogyha csak úgy bemész egy boltba, és neked kell választani ebben az esetben ugye a fehér és a kék farmer között, neked van még az a lehetőséged is, hogy nem is veszel, hiszen van otthon elég farmerod. Tehát nem biztos, hogy mindig előre kell menni, de ilyenből ugye ez a film, ez parádézik ezekben. Nyilván a második, harmadik rész az már másról szól. Azért van ilyen sok dolog ebben a filmben, mert az első részben ébredünk föl, és akkor milyen okosak lettünk hirtelen. Hát az utolsó Matrix, az nem tudom miről szól, de szerintem az egy rakatfos. Hát úgy magyarázzák, hogy ugye arról kéne szólnia, hogy fölébredés után, harc után kilépsz a Matrixból. Tehát tulajdonképpen itt az a lényege, hogy Matrixon kívül, hogy zajlik az élet a Matrixon kívül. Hát nyilván ezt tudjuk már előzetes tapasztalatokból, hogy ez mindig így van, hogy az első film után gyöngül. Tehát egy film, nyilván vannak ezzel a kivételek, amiből teljesen mindegy meg. Tehát mindegy, hogy de előbb-utóbb gyöngölni fog, főleg, hogyha elmegy ebben a 8-as tartom. Tehát amikor már 8. tehát a sorozat, ugye? Tehát ez már nem mozifilm, hanem sorozat. Tehát akkor már teljesen más a lényege a filmezésnek. Egyébként lényeg a lényegben, hogy nagyon sok párhuzam hozható. Nyilván ezeket a filmeket így találták ki, hogy tudják párhuzamot húzni a valósággal, és tudják elgondolkodni a dolgokon. És egyébként ez egyáltalán nem butaság. Olyan értelemben véve, hogy az ember esetleg ráébred a saját fogyatékosságára, vagy gyengeségeire. Igen, de lássuk meg, hogy ha ráébred valamire az ember, ugye ez szerintem, én nem vagyok biztos benne, de lehet, hogy egy-két politikus is megijedt, hiszen ez lehet, hogy félelmetes, hogyha az emberek felébrednek. Nem tudom, hát... Ne, az emberek nem ébrednek fel. Maradjunk annyiban, hogy a nézők 99,9%-a egyáltalán nem gondolkodott esemény. Tehát igen, a tömeg ugye nem így működik. Tehát a tömeg és a szórakoztatás jellemzően nem így működik. Én emlékszek rá, hogy annak idején is nekem voltak olyan ismerőseim, tehát amikor kisebb voltam, mit tudom én, még általános iskolában, akik azok a nagyok, ugye, milyen okos dolgokat mondanak, és erre a folyamatra emlékszek, hogy volt olyan több film, amit én megnéztem, és űrhajók, vagy akármi, vagy mit tudom én, és ugye mondani valóját még akkor nem értett az ember, van, aki később se, de amikor mesélték, hogy hát azt így, meg úgy, meg amúgy, és akkor én meg gondolkoztam, hogy hát ez hogy lehet ilyet belemagyarázni? Tehát igen, lehet, hogy elhiszem, hogy van ilyen, aki ezt nem... Hát figyelj, a könyveknek és a filmeknek mindig az volt a lényege, hogy amellett, hogy elmond egy valamilyen történetet, ami egy kicsit mélyebbre akart menni, az ugye arra próbált rámenni, hogy te valami ne fantáziágassá gondolkodjál valamin, vagy egyáltalán pörgessen egy kicsit a téma. Ugye a filmtörténelem az elég sok ilyen példával szolgál. Most nyilván ezek jellemzően nem a popcorn movie-k voltak, tehát nem a Top Gun meg a Rambo volt, ami gondolatokat ébresztett benned, vagy mélyebb gondolatok. Jó esetben. Hát figyelj, egyébként marha sok filmet ki lehetne így elemezgetni. Itt inkább a Matrix az csak azért érdekes, mert ugye a Matrixról párhuzamot tudunk vonni én azt gondolom én részemről az embereknek a kényelmessége és a lustasága, meg a személyisége, ahogy te nevezed, az alapprogram között. És ugye ide kapcsolhatók ezek a véleménybuborékok, ami azt gondolom, hogy önmagában egy veszélyes jelenség, ugyanis a véleménybuborékokkal nagyon frankón
ketté lehet osztani, vagy Igen. polarizálni lehet a társadalmat, amit ugye most minden országban látunk. És ugye minél inkább polarizáltabb egy társadalom, annál könnyebben lehet őket irányítani, és egymás ellen uszítgatni. És ugye lássuk meg, hogy itt csak egy a probléma, tehát mi egyfelé megyünk, itt csak azt az információ áramot kell elvágnunk, tulajdonképpen csak be kéne csukniuk a szemüket, akik ennyire függőek, és nem kéne egy hétig azt nézni, ahonnan kapják az információt. Csak teljesen szabadon máshonnan informálódni. És minden rendben lenne. Hiszen ez az egész buborékos rendszer, ez egyszerre felszabadulna. Egyébként mielőtt lezárnánk a beszélgetést, egy kérdés. Ismered te a 13. emelet című filmet? Igen, ott volt több emelet is alatta. A 13. emeletet azt ajánlom mindenkinek. Az még egy érdekes film, amit érdemes. De szerintem akkor nem is mondom semmit, mert így azért jobban csípi az ember fantáziát. Vajon mi a picsa lehet az? A lényeg az, hogy a 13. emelet az is 99-es film, ha jól emlékszem. De valamiért nekem úgy rémlik, hogy az is lehet, hogy én aztán a Matrix előtt láttam valamivel. Pedig egy évben jelentek meg, de most nem mernék rá megesküdni. Ezt nem tudom, de... 99... április... Igen. Na mindegy, nem tudom. Lényeg. Szerintem az is tud érdekes gondolatokat ébreszteni. Igen, van több film, tehát mindenféleképpen érdemes egy bizonyos információ mögé nézni, bármilyen esetben. Sőt, még hogy az enyém is. Tehát, hogyha én kitalálom, hogy ez a valami jó, nem árt, hogyha én nem vagyok képes rá, akkor kérdezzem meg a környezetemet, hogy most én egy egoista pöcs vagyok, vagy valami igazságom van. Tehát legyen bennünk ennyi, hogy legyen egy önkritikánk, meg a kritika az nem mindig kritika negatív értelemben, a kritika az ugye lehet építő jellegű is. Sőt, a kritikának ez a lényege. Az eredeti lényege a kritikának az, hogy téged kintről, illetve egy bizonyos objektumot kintről kritikával illetnek, építő jellege, ugye? Tehát a kritika az ott kell, hogy legyen. Csak amikor kritika elmegy ebbe a buborékos témába, hogy csak egy irányból, és csak az, és csak úgy, akkor az nem kritika, ugye? Így van. Nyilazás. És nem biztos, hogy nekünk van igazunk, de szerintem igen. Természetesen, tehát itt ez is egy kommunikáció része, hogyha valaki nekem azt mondja, hogy ez így nem volt jó, akkor én meghallgattam az övét, nem azért, hogy járjon a szája, hanem azon is el lehet gondolkodni, hogyha értelmesen elmondja, hogy már tényleg ott az a rész, az lehet, hogy tényleg, mert hogy ugyan miért ne lehetne. Tehát én is bizonyos témában már láttam több megszólalót is, akinél voltak azonos dolgok, különbözők, és külön volt vita téma, és mind a kettőnek majdnem, hogy igaza lehetne. Ez azon épül, hogy a mi befogadó képességünk hiányos, és mindenki hiányos. És van, amikor egyszerűen egy részlet hiányzik. És akkor meg kell egyezni. Félúton meg kell egyezni. Így van, senki nem lett tökéletes, de én már közel járok hozzá. Igen. Viszont ha együtt most még közelebb vagyunk. Tehát az igen, most már nagyon, nagyon közel vagyunk hozzá. És szerintünk igazunk van, ugye? Tehát, hogy és ráadásul egyetértünk saját magunkkal. Most egyébként, hogyha te kimondasz valamit magadról, vagy magad felül egy véleményt, az már olyan véleményed, amiben az benne rejlik, hogy az igaz is? Vagy csak mondtál valamit? Hát, vagy igaz, vagy csak mondtam valamit. Igen, mert nem biztos, lehet csak, hogy a környezeted benyomott valami irányba, és akkor te azt kibökted, és rámondod, hogy ezt én mondtam. Ja,
de nem biztos. Na, hát figyelj, én azt gondolom, hogy most már kellő mennyiségű kérdést vetettünk föl, vagy dobtunk föl, meg észrevételt. Hát nem tudom, remélem, hogy valakikbe gondolatokat, vagy gondolatokat ébreszt ez a beszélgetés, vagy legalább elagyalgat valamin, mert miért ne? Vagy előveszi megint a filmet. Basszom, akkor menjünk megnézem azt a filmet. Igen, Hát nem igaz, hogy az is jó. Az is jó. Én az én részemről azzal zárnám, hogy nézzetek jó filmeket. Rengeteg marha jó. Melyiket is mondtad? Melyik volt az a 14? 13. vagy emelet. 13. Akkor az a pénteki film, nem? Igen. Tehát akkor ugye a szamállétret már be is raktam a dologba. Így van a 13. emelet, azt lehet, hogy fönn van talán Amazon Prime-on is, de majd megnézem. Most csörög a pénz, jön be. Ugye. Tehát nagyon sok jó film van, még a 90-es évekből is. Vagy talán még egy kicsit több is van mostanság. Tehát én azt mondom, hogy nézzetek filmeket. Az Amazon főni már csönget láthatott. Így van, nincs fizetett promóció sajnos, de megvásárolhatóak vagyunk. Főleg te. Igen. Tehát ha megfelel az összeg, akkor bármilyen propaganda mehet. Igen, propaganda. Ezt nem biztos. Egyre rosszabb. Most már felejtsük abba a beszédet. Ez itt most már nem fog működni. Na jó van, akkor szavaztok. Sziasztok.